Sziasztok! A mai az ismét egy babamama témájú videó lesz, ugyanis ezúttal a baba kelengye beszerzéséhez próbálok egy kis segítséget adni, ugyanis megosztom veletek, hogy mi az az 5 dolog, amit szerintem nem érdemes beszerezni, és mi az az 5 dolog, ami szerintem nagyon hasznos és érdemes megvenni. Én azt gondolom, hogy ezek a listák mindig szubjektív véleményt tükröznek, tehát ami valakinek ugye hasznos, az lehet, hogy másnak haszontalan és fordítva. Szóval, ha én itt most valamire azt mondom, hogy ne vegyétek meg, de ti szeretitek és használjátok, akkor nem kell magatokra venni. Ez itt most az én véleményem, úgyhogy ha kíváncsiak vagytok rá, akkor tartsatok velem. Kezdem azzal az 5 dologgal, amit szerintem felesleges megvenni. Az első ilyen az a babaágy nemű szett. Ugye az újszülött feje alá nem teszünk párnát a fulladás veszély miatt, és én a takarót sem preferálom különösebben. Én mindig is ilyen kis plédet használtam, illetve majd az 5 hasznos dolognál mondok egy másik opciót a takaró, illetve a plét helyett. Ja, és nekem az ágynemű szethez még hozzátartozik a baldahin is, ami szerintem egy ilyen teljesen felesleges porfogó. A második felesleges dolog az a lekerekített végű baba olló. Én is megvettem annó Lilinek, de egyszerűen képtelen voltam levágni vele a körmét. Nem tudom, hogy én voltam béna, vagy az olló volt rossz, de nem tudtam használni, úgyhogy gyakorlatilag majdhogy nem a kezdetektől a mi körömvágó ollónkkal vágom a körmét, és igazából abszolút jól működik a dolog. A harmadik felesleges dolog az a vízhőmérő. Higgyétek el, hogy a könyökötöknél jobb vízhőmérő nincsen, megengeditek a vizet a babának, beleteszitek a könyökötöket, és hogyha ott megfelelően érzitek a vízhőmérsékletét, akkor a babának is jó lesz. Nálunk elég hamar fürdőjáték lett a vízhőmérőből, mert egyszerűen mindig valami hülyeséget mutatott. A negyedik felesleges dolog az a pelenka kuka, és itt most arra gondolok, amit kifejezetten pelenka kukának hívnak, mert hogy nálunk is van a gyerekszobában egy kuka, amiben kizárólag a pelenkákat dobjuk bele, de ez egy tök egyszerű, szimpla kuka, aminek jól záródik a teteje, tehát nagyon fontos, hogy ne olyat vegyetek, aminek ez a billenős vagy ilyen lifegős teteje van, mivel abból elég könnyen kijönnek a szagok. De nálunk ez a jól záródó kuka teljesen tökéletesen működik pelenka kukaként, ugye így is levisszük minden nap, van, hogy egy nap többször is, úgyhogy semmilyen bűz nincsen a szobában. Egyébként pedig a drogériákban lehet kapni illatosított kukazacskót is, hogyha valaki ilyen luxust akar, de szerintem ezek a több ezer, tízezer forintos pelenka kukák feleslegesek. És az ötödik felesleges dolog az pedig a popsi törlő melegítő. Ez számomra a nonsense kategória, ezt így nem tudom hova tenni. Nem találkoztam még olyan babával, aki reklamált volna amiatt, hogy hideg a popsi törlő, úgyhogy nem tudom, ezt nem is értem, nem tudom értelmezni ezt. Most pedig térjünk rá az 5 dologra, ami szerintem nagyon hasznos. Az első ilyen az a tetrapelenka, vagy textilpelenka, ki hogy hívja. Ezeket ugye nagyon sok helyen lehet ma már kapni, és rengeteg dologra használható. Egyrészt ugye kiságyban a baba feje alá lehet teríteni, illetve büfizéskor ide a vállra. Aztán később a hozzátápláláskor is jól jöhet. Nagyon sok oldalon használható, és nagyon jól mosható, úgyhogy sokáig lehet használni, ha pedig úgy érzitek, hogy elhasználódott, akkor vesztek egy újabb csomaggal, nem kerül nagy összegbe, de tényleg nagyon hasznos. A következő dolog, amit szerintem érdemes beszerezni, főleg akkor, amikor már mozgolódik a baba, az a hálózsák, ugyanis amíg beindul a mozgásfejlődés, ugye egyre gyakrabban kitakaróznak, elmásznak a takaró alól, belegavajodnak. A hálózsákkal viszont ugye nincsen ilyen probléma, ami kisebbek lehet használni ezt, aminek ilyen egyszerű zsákszerű alja van, amikor már nagyobbak, akkor lehet venni olyat is, ami ilyen tipegős hálózsák, tehát aminek lábrésze van, de tényleg egy nagyon hasznos dolog, és kitakarózás ellen igazából csak ezt tudom ajánlani. Lili a mai napig hálózsákban alszik, és nagyon szereti ő is, meg én is. A harmadik nagyon hasznos dolog az a matracvédő. Ezt ugye a matrac és a lepedő közé kell tenni, hogyha bármilyen baleset történik az ágyban, akkor ugye nem az egész matracot kell kitisztítani, hanem csak ezt a matracvédőt kell kivenni és kimosni. Ezt is rengeteg helyen lehet már kapni, IKEA-ban, Tesco-ban,
bababoltokban nem kerül nagy összegbe, viszont nagy bosszúságtól tud minket megkímélni. A negyedik dolog, amit mindenféleképpen tudok ajánlani, az ezek a kis tároló poharak, amiknek van ilyen rácsavarható fedele. Ez itt most speciál egy MAM márkájú, és ha jól emlékszem, 5 darab volt egy dobozban, de lehet kapni az Aventnél is ilyet, meg szerintem más márkáknál is. Ez azért nagyon hasznos, mert eleinte például ebben lehet tárolni a lefejt anyatejet, vagy hogyha megyünk valahova, akkor akár tápszert is bele tudunk tenni kiadagolva. Később a hozzátápláláskor is nagyon jól jöhet, hiszen bele lehet tenni különböző bébeket vagy főzeléket, vagy akár nassolnivalót is, hogyha kell valami útravalónak. Ez betehető a fagyasztóba, betehető a mikróba is, sterilizálható, és tényleg nagyon sok oldalon használható, úgyhogy én ezeket nagyon szeretem. És az utolsó dolog, amit nagyon tudok ajánlani, az az orrszívó, porszívó. Higgyétek el, hogy annál hatékonyabban semmi nem szívja ki a gyerek orrából az oda nem illő dolgokat. Annó én is kicsit szkeptikus voltam, és azt gondoltam, hogy ez valami nagyon kegyetlen merénylet a gyerek ellen, de higgyétek el, hogy ennél hatékonyabb eszköz tényleg nincsen. Ezek a kis kézi, meg elemes, meg nem tudom én milyen orrszívók az égvilágon semmit sem érnek, de tényleg semmit. És ez az orrszívó ráadásul nagyon olcsó, ezt is be lehet már gyakorlatilag mindenhol szerezni, és tényleg nagyon hatékony. Ezek lettek volna az én tippjeim, remélem, hogy hasznosnak találtátok őket. Hogyha gondoljátok, akkor kommentben egészítsétek ki akár a haszontalan, akár a hasznos listát. Nagyon kíváncsi vagyok, hogy nektek mi az, ami bevált, illetve mi az, ami nem. Hogyha tetszett ez a videó, akkor ne felejtsétek el lájkolni, illetve iratkozzatok fel a csatornámra. Köszönöm, hogy ezúttal is velem tartottatok, legyen szép napotok, sziasztok!